Hölgyeim és uraim, tisztelt Éva asszonynak, hát minden tisztelt jelenlévő. Én Földes Györgytől azt a feladatot kaptam, hogy egy ilyen címmel tartsak előadást a Gál Ernő emlékére és Gál Ernőről szervezett konferencián, hogy értelmiségi stratégiák a diktatúrában és utána, tehát úgymond mai szorosabban vett témának a kontextusát próbáljam értelmezni, legalábbis a kontextus egy részét, hiszen kérdés, hogy azzal a korszakkal, hogy diktatúra, meddig kell visszamennünk. Meg kell mondanom önöknek, hogy én megpróbáltam ezt értelmezni, és rá kellett jönnöm arra, hogy diktatúra is tulajdonképpen legalább kettő nevezhető meg 1989 előtt és a II. Világháború után Romániában. Az egyik az úgynevezett proletár diktatúra, erről már szó volt, és a másik pedig, amelyről én közvetlenül tudok és próbálok majd beszélni, az a nacionál kommunista diktatúra. Másik kérdés az, hogy mit értünk pontosan azon, hogy értelmiségi stratégia, és ebben az elemzésben meddig kell tulajdonképpen visszamenni. Lehet-e éles határt szabnunk diktatúra és előző korszak között? Egyáltalán lehet-e éles határt szabni a között, hogy erdélyi magyar értelmiségi stratégia és általános magyar kulturális hagyomány? Rá kellett jönnöm tehát, hogy Földes György nekem egy könyvnyi témát adott tulajdonképpen, viszont az az igazság, hogy erről könyvek garmadáját írták meg mások, nem biztos, hogy nekünk is nem kell megírnunk a magunk ezzel kapcsolatos véleményét, de megpróbálkoztam, hosszúra sikeredett, úgyhogy ennek csak egy kisebb részletét fogom itt elolvasni. De mire gondolok, amikor a stratégiák folytonosságáról beszélek a magyar kultúrában? Arra, hogy én azt gondolom, hogy már legalább a 19. század óta visszább menni nem akarok és nem merek, újra termelődnek azok a dilemmák és azok a szembenállások a magyar értelmiségi létben, amelyek aztán élesen megmutatkoznak a kisebbségi létben is, 1918-19, tehát Trianon után Romániában és Erdélyben a mi esetünkben. Úgy is fogalmazhatnék, hogy a magyar értelmiségi stratégia Petőfi Sándorék óta, vagy még az előttről, igazság szerint önmagában is kisebbségi lét stratégia, tehát egy valamilyen értelemben történelmileg magát kisebbségben elhelyező értelmiségnek a stratégiája, a szembenállások pedig többféleképpen megnevezhetők, ifjúsági regények terminológiájával Kuruc Lappanc szembenállás, és ez még 19. század előtti, aztán reformisták és vagy reformpártiak és forradalmárok, ez is elhangzott ma már, nemzetiek és kozmopoliták, és itt egy pillanatban meg is állnék, mert hát Arany János évünk van, 200 éve született Arany János, és kötelességünknek tartottuk nyilván nagyon sokan újraolvasni őt. Én is pontosan a stratégiák kapcsán olvastam el ismét többek közt az ő 1877-ben írott Kozmopolita költészet című versét, amelyben nagyon hangsúlyosan mondja Arany János, mindannyian ismerjük ezt az idézetet, hogy költő az legyen mi népe, mert kivágyni kész halál.
nem folytatom, ismert ez a költemény. Egy másik lehetséges stratégia nevében, miközben egy pillanatig sem hiszem, hogy ez a Shakespeare fordító Arany Jánosnak és a rendkívül nyitott Arany Jánosnak értelmiségi stratégiája lenne, inkább politikai stratégia, úgymond. Erre aztán Revicki Gyura válaszol egy másfajta stratégiával, de ezt majd később megpróbálom idézni. És hát közeledve az adott és feladatul kapott korszakhoz az időben, ismét csak fölidézhetném az 1919 után különbözőképpen megfogalmazott értelmiségi stratégiákat, de ezek bármilyen címkével is látjuk el őket, ugyanakkor valami ennél fontosabbra is figyelmeztetnek arra, hogy a kisebbségi lét, de igazság szerint ezt most értem a 19. század fontos magyar pillanataira, akkor volt igazán sikeres, amikor háttérbe szorultak ezek az egyébként külön-külön indokolható, egymással szemben álló, és kultúránkban mind mostanáig dihotómiát mutató stratégiák, és valamiképpen a szolidaritás pillanatait élte át maga az egész magyar nemzet, vagy a mi esetünkben az erdélyi magyarság. És hát ennek a szolidaritásnak az első fontos pillanatát, miután 1919 után a közösségen belül megmutatkoznak úgynevezett aktivista és passzivista, így fogalmaz például Bárdi Nándor ezeket a stratégiákat föltérképező könyvében, aktivista és passzivista stratégiák és elképzelések, néhány év után a kóskárói kiáltó szó jelzi, abban fogalmazódik meg egy olyan szolidaritás, amely ideológiáktól függetlenül tulajdonképpen kijelöli az együtt cselekvésnek a lehetőségeit, és a rákövetkező időszakban is a diktatúrában, vagy diktatúrákban, hogyha már több diktatúráról, illetve kettőről beszéltem, ugyan ezek a szolidaritás pillanatok a fontosak, mert egyrészt azt bizonyítják, én azt gondolom, hogy a mai magyar értelmiség számára, miközben ez ma eléggé ott utopisztikusnak is tűnik, hogy lehetségesek ezek a szolidaritás pillanatok, meg hát akkor is azok voltak az igazán termékeny stratégiák. De én ebből a hosszabb előadásból most valóban azt a részt olvasnám el, amely a nacionál-kommunista diktatúra, nemzeti kommunista diktatúra, több véleképpen fogalmazhatunk. Ennek a lényege nyilván az, hogy hát Ceausescu rendszere rendkívül nagy sikerrel csinált fából vaskarikát, és bizonyította, hogy ez lehetséges, vagyis a túlhajtott, szélsőséges nacionalizmust össze tudta egyeztetni azzal a kommunizmussal, amelynek valamikor azelőtt ugye az internacionalizmus volt az egyik jellemzője, és ha már Gál Ernőről beszélünk, Gál Ernőjék is ennek a képzetében, és hát később az illúziójában próbálták megfogalmazni a maguk stratégiáját. 1976 őszén, amikor ifjú poétaként a Marosvásárhelyi Igazszó szerkesztője lettem, egy viszonylag kis létszámú szerkesztőségben, vagy legalábbis egyetlen épületben, ahol még két másik lap is működött, a magyar nyelvű Új Élet és a román nyelvű Vátra, rövid idő alatt találkozhattam többféle értelmiségi modellel is. Kétségtelen például, hogy művelődési intézményt vezetni a Ceausescu korban,
mindenképpen a kommunista hatalommal való párbeszédet, sőt együttműködést is jelentett. Mégis markáns különbség volt már akkor aközött, hogy Hajdú Győző az igaz szó, vagy Sütő András az Új Élet főszerkesztője, hogyan értelmezték ezt a pozíciót. Távolról nézve ezek a különbségek akkor elenyészőek is lehettek, de valójában stratégiai különbözőségek voltak, már amennyiben ismétlem, egyáltalán lehet stratégiákról beszélni abban a korban. Gondoljuk csak végig a hevenyészet névsor. Hajdú Győző, Sütő András, Domokos Géza, Bodor Pál, Gál Ernő, Létai Lajos, vagy Farkas János, a Napsugár című gyereklap főszerkesztője. Aki közelebbről ismeri a felsoroltak főszerkesztői vagy igazgatói munkásságát, jól tudja, hogy nem csupán alkatban, temperamentumban vagy tehetségben különböztek ezek az emberek, hanem a hatalomhoz való viszonyulásukban is. Míg Hajdú Győző erkölcsileg teljesen kompromittálódott például, és ezt 1989 utáni megnyilatkozásai is igazolták, addig Domokos Géza természetes módon válhatott az új korszak politikusával. Ugyanazokra a dilemmákra láthatólag különböző megoldásokat lehetett találni. Abban a szerkesztőségben, amelynek vezetője feltétlen párthűségével tűnt ki, ugyanakkor egy olyan jelentős alkotó, mint Székely János, a sündisznó állást választotta, és saját ideológiát dolgozott ki arról, hogy a hatalommal való bármilyen érintkezés korrumpál. Persze az igazsághoz az is hozzátartozik, hogy ezek a homlokegyenes szembenálló életelvek össze is tartoztak, hiszen a főszerkesztő könnyen azt állította is, hogy az ő megalkovása biztosítja Székely János alkotói szabadságát, és ebben is volt némi igazság. Ami csak azt bizonyítja, hogy abban a rendszerben semmi és senki nem keringhetett külön kerékként, ahogy Szabédi László fogalmazott egy versében. Voltak hát egyéni minták, de nagyobb lélegzetű, egyeztetett stratégiákról akkor már évek óta nem eshetett szó. Nem volt rá mód, hiszen a diktatúrák irtóznak a nem általuk irányított kollektív fellépéstől, és egyénekre bontják a társadalmat. Így volt ez a Ceausescu rendszerben is. A kommunizmus látszólag ultrakollektivista ideológia, de semmitől jobban nem félt az a rezsim, mint valamely csoport, réteg, etnikum, szolidaritásától. Úgy vélem, 1982 körül következett be a romániai magyar közéletben az a fordulat, amely a kiáltó szó után 60 esztendővel egy új, nyíltan vállalt szolidaritás kezdetét jelentette, egy átfogó stratégia kialakításának lehetőség. De erre már csak 1989 után került sor, a 80-as években bizonyos értelemben a Trianon utáni legsötétebb időket éltük, ugyanakkor azok az esztendők, mintha mégis megelőlegezték volna a változást. 1982 áprilisában megjelent egy olyan könyv, pamflet, amely félreérthetetlenül jelezte, hogy elkezdődött a kirakat átrendezése. John Le Brun Jean könyvéről van szó, a Kuvöntesre Transzilvánia beszéd Erdélyről című könyvről, amely egyértelműen magyar ellenes uszítás volt. Valójában kimondta azt, hogy szó sincs megbékélésről, és a kisebbségi jogokat korlátozni kell, hiszen azok, idézem, erőltetett módon ki vannak terjesztve, idézet bezárt. Senki nem gondolhatta, hogy a szigorúan ellenőrzött pártállami diktatúrában ez a könyv véletlenül csúszott át a szűrőn. Viszont azt kell mondanom, hogy végül is bizonyos értelemben jótékony hatása volt, attól fogva egyetlen magyar értelmiségi sem áltathatta magát azzal, hogy itt csak valami tévedésről van szó, de egyébként minden rendben van. Többen is tiltakoztak, egyénileg vagy kisebb csoportban, Kolozsváron például Kántor Lajos, Tóth Sándor, Szőcs Géza és mások. Gál Ernő a Kolozs megyei első titkárnak írt levelében elmondja, hogy idézem, a könyv nagy nyugtalanságot keltett mind a román, mind a magyar értelmiség egyes köreiben. Vince Gábor idézi ezt Gulusba kötött kisebbség című munkájában, amely egyébként nagyon alaposan végigköveti a romániai magyar értelmiség 1989 előtti pályáját. Miután ismerteti azt a Marosvásárhelyről indult, 36 magyar író által aláírt, egyenesen a pártfőtitkárhoz címzett beadvány,
amelynek történetét nagyon is jól ismerem, hiszen a kezdeményezők egyike voltam, Vince Gábor így fogalmaz. A kommunista hatalom átvétel óta először került sor a magyar értelmiség egy nagyobb csoportja részéről kollektív protestálásra. Aki a könyvet fellapozva elolvassa Beltrán terjedelmes szövegét, látni fogja, hogy már a megszólítás és tudathasadásos állapotot tükröz, mélyen tisztelt Nikolaj Ceausescu elvtárs, és aztán ehhez hasonló formulák még találhatók. Az egyébként nagyon alapos, és ezt a pamflettet, ezt a román magyar ellenes pamflettet nagyon részletesen és pontosan ellenző beadvány volt, amelyet egyébként Sütő András fogalmazott, utána pedig én és kollégám Gálfalvi György passzusról passzusra átírtuk, minket kért meg, és elég sokat vitatkoztunk a szövegről. De a lényeg az, hogy az Anyám könnyű álmot ígér szerzőjének nyilván hosszú tapasztalata volt arról, hogy a szókimondás és a túlélés hogyan fér össze egy alkotó értelmiségi stratégiájában, másrészt pedig olyan szövegre volt szükség, és erre szerettem volna tulajdonképpen utalni, amelyet minél többen aláírhattak, vagyis az egyéni stratégia kollektív stratégiára volt váltható, és ehhez nyilvánvalóan kompromisszumra volt szükség. Részese voltam annak is, ahogyan egy ilyen beadvány hosszú évtizedek óta első alkalommal tulajdonképpen, hát kollégáról kollégára, barátról barátra járva alá írattunk Kolozsváron is. Az aláírók között olyanok voltak, akik nem véletlenül szerintem később így vagy úgy politikai szerepet is vállaltak. Ott volt egyébként Gál Ernő az aláírók között, tehát Kántor Lajos is, Gálfalvi Zsolt is, és Kányádi Sándor, nem sorolom most a 36 nevet, ismétlen, többen voltak közöttük, akik 1989 után politikai tisztséget vállaltak, mert valami módon ezzel a tiltakozás sorozattal, tehát nem csak ez a beadványjal, hanem más egyéni vagy csoportos tiltakozó levelekkel is, megteremtődött az a szolidaritás élmény, amely szerintem például akár az én esetemben is nagyon sokat számított, mert hát erről tanúskodhatom a személyes élményről a későbbi politikai szerepvállalásban, nem beszélve arról, hogy Magyarországon is a pillanatnyi kezdeti zavar után is, szankciók után is Csapody Miklós lenne ennek a megmondhatója. Később viszont Magyarországon is kialakult egy hivatalos kritikája ennek a könyvnek. 1956 után valószínűleg először történt meg az, hogy ilyen értelemben az erdélyi magyar értelmiség maga mögött tudhatta valami módon, nem túl erőteljesen, de mégis maga mögött tudhatta a hivatalos Magyarországot. A fentiekben vázolt stratégiának természetesen volt alternatívája, hiszen ugyancsak azokban az években működött az ellenpontok, már mindenféle kompromisszum nélkül a rendszeren kívülről támadta a rendszert, de szerkesztőit egy idő után az ország elhagyására kényszerítették. Viszont az ilyen jelentős, részben generációs különbségek ellenére a szolidaritás létrejöttében az is segített, hogy abban az időben a rendszer kritikájában az ideológiai szempontoknak nem volt különösebb jelentőség. Az alapvető dilemma, hogy intézményen belül vagy kívül. Ez a dilemma ott volt már akkor az életünkben, és azt kell mondanom, hogy a későbbi mérsékeltnek és radikálisnak titulált koncepciók és személyek ellentéte is ide vezethető vissza. Ceausescu bukása után még sokáig nem lehetett szó a politikusi és értelmiségi szerep teljes különválásáról, tehát nem csupán politikai, hanem értelmiségi stratégiákról is szóltak azok a viták, hogy úgymond intézményen belül, vagyis a román parlamentben, a román kormányban, a román pártokkal partneri viszonyban lehet-e változtatni a helyzetünkön, szorgalmazva Románia és Magyarország folyamatos párbeszédét is,
vagy pedig intézményen kívüli radikálisabb eszközökre, például passzív rezisztenciára vagy polgári engedetlenségre kell felkészülni. Közben nyilván végbe ment fokozatosan egyfajta munkamegosztás Erdélyben is, az aktív politikára vállalkozó értelmiségiek sorra visszatértek eredeti hivatásukhoz, de ez a szétválás csak a 90-es évek végén kezdődött el igazán, és mostanában egyre inkább kiderül, hogy sem az értelmiségiek, sem a politikusok nem sokat nyertek ebből az elkülönülésből. Igaz, hatalmas feladata volt az erdélyi magyar szellemi elitnek 1989 után az önálló oktatási, kulturális és tudományos intézményrendszer kiépítése, ami megtörtént, illetve történik, ám mindezt éppen, hogy a politikával való szimbiózisban lehetett megvalósítani, és csak is így volt lehetséges a Trianon utáni lejtmenetet megállítani, és egy lassú felemelkedést elindítani. Mégis megvannak ma már azok a magyar intézmények, újságok, folyóiratok, televízió és rádióadások, illetve iskolák, színházak, alapítványok, egyesületek, tudományos társaságok, amelyek elvben már ma is biztosítják ennek a közösségnek a szellemi önállóságát, ami értelmiségi stratégiaként is az egyetlen lehetséges út véleményem szerint, ha a romániai magyarokat szülőföldjükön meg akarjuk tartani, és élhető jövőt akarunk számukra teremteni. Ebben a munkába a modernizációt is bele kell érteni természetesen, de azt kell mondanom, hogy amiképpen mérsékelt és radikális álláspontok ütköztek és ütköznek ma is Erdélyben, ugyanúgy az értelmiség is megoszlik, akár ezeknek a politikai koncepcióknak a mentén is, vannak egyrészt modernizációs, másrészt tradicionalista, olykor fundamentalista törekvése. Ennél is nagyobb problémának látom azt, ahogy a nap mint nap ellentmondásba kerül az önállóság eszméje, a magyar nemzet egészében, tulajdonképpen a magyarországi szellemi életben való értelmiségi integrációval, illetve annak szándékos félreértésével. Holott számomra nyilvánvaló, hogy egy másik ország, például Románia, magyar közössége csak is úgy erősödhet meg, ha profitál mindabból a divatos szóval know-how-nak nevezett tudásból, amit Magyarországon megszerezhet, ugyanakkor próbál saját életet élni, egyszerre integrálódni és önállósulni is ott, ahol a mindennapokban helyt kell állni. Integrálódni és önállósulni. Csak látszólag alternatíva ez. Valójában az egyetlen lehetséges európai jövő szerinte. Nem csak egy határok nélküli Európa után sóvárgó kisebbségi közösség, hanem minden európai nemzet számára fontos ez. Riasztó a mai hivatalos Magyarország beteges félelme attól, ami máshonnan jön. A CEU ellenes törvény például szerintem nem csak integráció ellenes, hanem magyar ellenes is, ha úgy tetszik. A magyar nemzetnek ugyanis csak is úgy van esélye az eljövendő Európában, ha képes a modernizációra és ha nyitott marad a máshonnan jött értékekre. Most arról a rövidlátásról nem is beszélek, hogy aki Magyarországot ki akarja zárni a máshonnan származó, netán külföldről finanszírozott oktatási intézményeket, az ötleteket ad a románoknak is esetleg, például a Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetemre, vagy a Pártium Keresztény Egyetemre nézve. Nagy tévedés azt hinni, hogy ami szabad Jupiternek, nem szabad az ökölnek. Ma integráció nélkül nincsen igazi önállóság, mint ahogy integrációt is csak a nemzeti vagy regionális identitások tiszteletben tartásával tudok elképzelni. A mai értelmiségi stratégiáknak végül is ugyanazt az ellentmondást kellene feloldaniuk európai szinten is, mint amit nekünk kell megoldanunk ma erdélyi magyarokként. Ugyanis Arany Jánosnak a bevezetőben idézett Kozmopolita költészet című elgondolkoztató költeményét, vagyis hogy költő az legyen, mint népe, együtt kell olvasni Remicki Gyula korabeli válaszával. Szép az ének, szent az ének, drága kincs a nemzeti, de a legszebb dal örökké általános emberi. Az igazság egy lehet, csak valamennyi nyelveken, nagy leszen, ha lelke is nagy, ki művész első helyen. Köszönöm, hogy meghallgattam.